Egy nagyon érdekes nosztalgia műsorral szeretnénk kedveskedni ma a nézőknek. Ebben van minden, Seres Rezsőtől kezdve a nosztalgia számok, Évikém segítség, mi van még benne? Budai Dénes, magyar nóták, operettek, olyan világslágerek, hogy ma már mindenki ismer. Kálmán Imre, Lehár Ferenc ma már, azt hiszem nem kell magyaráznom, hogy világismeri és szereti. Mitől van az, hogy mégis népszerűek és egyszerűen kikophatatlanok? Mert emberségről szól, szívről, olyan érzésekről, amire az ember tulajdonsága. És a mai világ elment egy ráció, egy észvilág felé, és az embernek nosztalgiája van, vágya van arra, hogy ez a szívvilág visszajöjjön. Azt hiszem, ez az oka. Hogy is találtak egymással Löblan Győzővel? Hát nekem a Budapest Televízióban volt egy Szellők szárnyán című operett műsorom, akkor indítottam, és partnert kerestem hozzá, úgyhogy így találkoztunk végül is. Mekkora önök között az összhang? Hát azt hiszem, hogy ma már elmondhatom, hogy nagyon jól kitaláljuk egymást, és kiegészítjük egymást, hogy úgy mondjam. A televíziós műsorok mennyiben segítenek abban, hogy az embert aztán tényleg keressék is? Sokat, sokat, nagyon sokat számít, hogy az embert látják-e a televízióban vagy sem. Hál' Istennek nekünk ez aránylag most még elég jól sikerül még mindig, bár 10 év után ugye a Budapest Televízió az bezárt a kapuit, de aztán jött a Muzsika TV, most a 6-os csatorna, úgyhogy azért mindig megtaláljuk azt a helyet, ahol a közönséggel tudunk találkozni, és hál' Istennek szeretik is a Kívánság műsort, úgyhogy várják is vissza mindig. Én hiszek ebben a műfajban, hogy operett és nosztalgia. A magyar nóta, az operett egy olyan kincsünk, amire nagyon vigyázni kell. Mostanában sajnos a rendezők kicsit megmásítják az opereteket, amit rontanak rajta, és ezáltal nem azt a klasszikus formát játsszák, amit megírt Kálmán Imre, Lehár Ferenc, és nem szabad megmásítani. Azt az eredetit kell játszani, és akkor 200 évig még élni fog. Inkább állom én valóság, a béled piros rózsák, a jól kedvem szikrát szólt. Felültöletni még se tudnám, bár tréfa volt a házasság, friss koszorú volt a hajamba, Mirtusz ág, Mirtusz ág volt. Mond, ami olyan régen elmúlt, vissza soha nem tél már. Egy másodszor átváltunk, már is mindörökre vártunk, férhez mentél angyalkám. Boldogságot mástól várod, ma már te is úgy találod, okosabb, ha így mondtál. Minden magad háradtottál, mert tétha volt a házasság. A bűnöm az, hogy szerettelek, you.
Rózsákat lép
csendül két pohár, és az ingos fél homály, mert felám a persze bújtott már a csúkra áll. A vintabánban, ott fenn Budán. A szomszéd udvarban lakott egy édes, 16 éves kis szőke lány. Büszke volt, miként egy igazi nő, tréfa volt, de mégis szeretett ő. S egy szép napon egy gazdag úr jött érte, kezét megkérte, elvitte ő. Egy régi nótát hoz Budáról állt a szív, melódiája fájó emlékről mesél. Az én szívemhez szól-e dal a zongorán, érzem én, hogy sír egy kis leány. Az esti szél is még a múltról énekel, a szívünk ennyi szépet nem felejthet el. A május minden álma újra visszatér, a régi nótát sír Budán a szív. A május minden álma újra visszatér, a régi nótát sír Budán a szív. Gyönyörű nyári éjszakát.
papírhajó. Nem látta más, csak a hol és a fények a Dunán, hogy így történt az első csók. Ez
ez itt áll rád és lám, a mesét mesezi a békességet keresem, mert a nélkül nincsen boldog szerelem. Ha a párom a cívódást keresi, ezt a refrént életem neki. Kár összeveszni velem, kár eledobni a szívem, hogyha nincsen erre még az álma, jobb, ha egyet-kettét alszik rája. Kár összeveszni velem, eldobni a szívem, hiszen nincs a földön szebb se jobb se, mint a végesség. Hát kérem, mert most a sárga náva, a tulajdonában lévő, a tulajdonában fég. Zsémbes, mérges embernek nincs igaza, főleg, hogyha azt se tudja, mi baja. Én? De ezt a refrént éneklem neki. Kár összeveszni velem, kár eldobni a szívem, hogyha nincsen erre még az álmom, jobb, ha egyet-kettőt alszik rájom. Kár összeveszni velem, kár eldobni a szívem, hiszen nincs a bőrdön szem, se jobb sem, mint a végesség. Hát kérem, mert most a sárban láva, a tulajdonában lévő, a trátjába tég. Kár összeveszni velem, szívem, hiszen nincs a földön szebb se jobb se, mint a végezzék. Hát kérem, ne tossa sárga lába, a tulajdonába lévő, a trápjába tég. Köszönjük szépen, karmesterről állítsa le egy perccel egy olyan kedvesen. Azt mondja, hogy azaz! Mert nem élj jobban Kínában sem a kínai császár. Mert amikor a szívemre a búbánat rászál, magamat nem nyúzatom, szívemet se szúzatom. Három vödör peszkő mellé, na gyere ide, csak a cigányt hozatom. Ha zsigorgó kedvem támad, hát csak ezt húzatom. Ismerik azt a dalt, hogy hajmási másik pál, a barométer esélye áll. Ne búzsulj rózsa, mert az egaz sem ér. Ne búzsulj, lesz még szőlő, lesz még lányér. Haj másik méter, haj másik pál, a barométer nem imponál. Húzatom vagy a fűbe, urlom nagy végébe, haj másik mit kemére pál. Ácsi! Vigyáztam! Ne húzd, hogy boldogságot vége. Ne húzd, hogy a szerelemé hűség jár cserébe. Ezért tettem ki a lelkemet egész délután. Ne húzd, hogy hér vagyok virág. Húzd, hogy komisz a világ. Ebben van valami. Húzd el azt, hogy rosszul járuljál. Nem mindig. Húzd el, hogy a szerelem
csak csalfat élni pár. Az igaz. Hajnási gyorsan, utoljára, azt mondja, hogy gyorsan karbeszög, azt mondja, hogy hangol az öreg van. Már nincs elég időnk, ha születetán lesz az esküvünk. De azután majd nászítom, bizonyos hegyen vagyunk, boldogok leszünk. Majd oda viszlek téged, cicán, ahogyha ezt húzza a cigány, hát ezt is ismerik, hogy tíli pápos korpopán. Mert a jó tudni már, hát ott érzem jól magad. Keresed engem a családom, sohasem emléket, ha tírom tálom. Téli bábot, korpa vágyom, légy a pályi húzatom. Mert jobb italt most sehol sem talál, leplagyőző szintén oda jár. Az asztalon egy nagyot kocogom, és száz szíve bort is odakom. Nagyon szépen köszönjük mosolyaikat, tapsaikat, a lehetőséget, hogy itt lehettünk önöknek. Nekünk volt élmény, ilyen közönség előtt, bármikor. Köszönjük.